Ez a videó azért készül el, hogy egy kicsit elhelyezzük a Kósa Lajos történetet, elejétől a végéig. Nem Stroman az édesanyám, mert nem az. 2018-ban a választási kampánykor derült ki, akkor lett nyilvános, hogy Kósa Lajos közel egy évtizede, 2010 környékétől kapcsolatba került egy magát örökös nőnek eladó hölgyel, aki azt állította, hogy sok-sok-sok milliárd forint, vagy mondhatnánk eurót is, értékben örökölt, és ennek kapcsán Kósa Lajost megvezette. Legalábbis ez derült ki azokból a dokumentumokból, amik akkor nyilvánosságra kerültek. Kósa Lajos többször nyilatkozott, és elmondta, hogy őt bizony megvezette egy csaló, de nincs itt semmi látnivaló. Csomó ember természetesen ennek a hülyeségnek nem ül fel. Menjünk tovább, nem történt semmi az égvilágon. Kiderült, hogy Kósa Lajos éveken át hitt ennek a nőnek. Kiderült, hogy Kósa Lajos nem csak hogy bedőlt neki, hanem folyamatosan megállás nélkül az ügyeket intézte ennek az örökségnek az érdekében. Elfogadott ajándékokat, eljárt közjegyzőhöz, elment vele többször külföldre, és 1000 dolgot ígért még, hogy mikben segítkezik, elhelyezni sok milliárd eurót állampapírba, vagy éppen munkahelyteremtő támogatásba. Ő sem járt rosszul, elfogadott kimondhatatlan értékű ajándékokat, megpróbálom kimondani mégis, 3.248.325 millió, 23. gyök alatt, per pi a 45-en, és az egésznek a faktorilását az idáig összeadható napok számával. Tehát elfogadott egy ekkora ajándékot, hogy konkrét legyek, egy párizsi bank részvényeinek 24%-át. Elfogadott ezen kívül svájci repülőcéget, és elfogadott, az már egy piti összeg, az édesanyjának 5,8 millió eurót, vagy éppen a feleségének 2,6 millió eurót, bár a felesége a botrány kirobbanása után ezt visszautasította, mert lemondott erről az ajándékról. A Kósa anyuka azonban nem. Nem, édesanyám nem strómolja senkinek se. Azért lett aktuális most ez az ügy, mert folyik a csengeri örökösnő bírósági tárgyalása. Így került elő Kósa Lajos, Kósa Lajosné, tehát a felesége, és idősebb Kósa Lajosné, tehát az édesanyja rendőrségen tett vallomása, és rengeteg okirat, amit ott helyben eléjük tártak. Ezeket most ismerhette meg a közvélemény először, és az ebben tetten érhető ellentmondásokat is most tártuk fel nemrég. Ahhoz képest, hogy egy szimpla csalásnak nevezi Kósa Lajos ezt a történetet, és a nőt egy csalónak. A hölgy egy csaló. Akivel egyébként semmit nem tett. Semmilyen pénzt nem fogadtam el, nem is kaptam. Hiszen elmondta több helyen, hogy hetente kapott ilyen megkeresést. Járt nálam a Nigériai Nemzeti Bank külön megbízottja, aki mindenképpen sok $100 millió szeretett volna befektetni Debrecenben. Ahhoz képest úgy tűnik, hogy elég aktívan próbált eljárni az ügyben. Még egyszer mondom, csalás, hazugság, semmi nem történt. Legalább 4 alkalommal járt Svájcban a hölgyel. Ott meglátogatott legalább 2 privát bankot, hogy intézze a számlanyitást és az utalásokat. Járt svájci ügyvédnél. 3-szor indult el majdnem a német pénzügyminiszterhez, és egyszer majdnem sikerült beszélni majdnem a pénzügyminiszter lányával, hogy világos legyen, Wolfgang Schäuble lányával. Számos alkalommal járt Magyarországon ügyvédnél, közjegyzőnél ezzel a hölgyel, és intézett ügyeket. Vállalta azt, hogy befektet 4,3 milliárd eurót állampapírokba, vállalta azt, hogy 1,5 milliárd euróért munkahelyteremtő támogatások lebonyolításában segítkezik. Kapott egy megbízást, nem tudjuk, hogy ezt vállalta-e, vagy csak a hölgy úgy brahira kiállított egy meghatalmazást a számára, hogy a német követségről elhozzon felsorolhatatlan mennyiségű tárgyat, közte arany, görög tálcákat, fegyvereket, puskát, vadászpuskát, ilyeneket, egy Land Rovert, 20 millió euró cash-t. Nem tudjuk pontosan, hogy ezeket vállalta, de hogy szóba kerülhetett köztük, az valószínűsíthető, hiszen van meghatalmazás szintén okiratba foglaltan Kósa Lajos nevére kiállítva, hogy ezen cselekményekre felhatalmazza a csengeri örökösnő. Kósa Lajos ezen kívül még elment szintén ügyvédhez, és aláírt titoktartási nyilatkozatot. Elmondja, hogy a munkája során birtokába került információkat ő senkinek soha, semmilyen körülmények között nem fogja elmondani. Lehet, hogy ez az oka annak, hogy a médiának nem nyilatkozik erről az ügyről egyáltalán. Van olyan kérdés esetleg, amire hajlandó lenne válaszolni? Valami pozitív? Nem tudjuk.
Az biztos, hogy aláírta. Kósa Lajos azt mondja a rendőrségi vallomásában, hogy ettől a nőtől ő semmit nem fogadott el. Semmilyen pénzt, semmilyen értéket. Ugyanezt állította néhány nyilatkozata alkalmával is. Én a hölgytől soha pénzt nem fogadtam el. Ehhez képest azt látjuk, hogy de igenis hihetetlen mennyiségű pénzt, vagy hát értéket fogadott el Kósa Lajos. Nyitottál valaha számlát 4 milliárd euró elhelyezésére? Igen, ezt lényegében hetente csinálom. Oké. Tehát természetesen soha az életben. Volt valaha felügyeleti, kezelési jogod 4 milliárd euró fölött? Nem, soha az életben. Itt felmerül bizony egy hamis tanúzás bűncselekménye. Én nem tudom, hogy ezt ő elkövette vagy nem, de azt gondolom, hogy vizsgálatra érdemes. Felmerül a befolyásol üzérkedés, hiszen a felesége vallomásából tudjuk, hogy legalább 3 alkalommal indult volna el a német pénzügyminiszterrel tárgyalni egy magánszemély érdekében, úgyhogy egyébként ő egy hivatalos személy. Tehát egy hivatalos személyként, egy másik hivatalos személyként, egy magánember érdekében akart eljárni, legalábbis ezzel hitegette ezt az asszonyt, hogy találkozik majd, bár az utat az asszony szervezte le. Nekem csak egy kérdés, hogy ez vajon véletlenül nem egy olyan dolog-e, amit egy politikus ígér egy magánszemélynek úgy, hogy nyilvánvalóan egyébként elfogadott ezért hát elég nagy értékű ajándékokat. Cserébe? Nem tudjuk, hogy cserébe-e. Elfogadta, intézkedett. Felmerül az okirathamisítás gyanúja, hiszen Kósa Lajosné, ahogy az előbb említettem, nem bírt tudomással arról, hogy ezen az okiraton, amiben az ajándékot elfogadja, rajta van az ő aláírása. Márpedig ez az okirat ettől érvényes. Egy ajándékozás közjegyző előtt ugyanis úgy jön létre, hogy a közjegyző az ajándékozóval megírja a papírt, ott igazolja, mint egy hiteles tanú, hogy az ajándékozó tényleg meg akarja ajándékozni a másikat, és ő ezt aláírja, majd kiküldi a megajándékozottnak, vagy tértivevénnyel, vagy személyesen ott helyben valamilyen módon, de tudomással kell bírni a megajándékozottnak arról, hogy őt megajándékozták. Akkor jön létre az ajándékozás, hogy ő ezt nem fogadja el. Tehát ha levélben megkapta, akkor visszaír, hogy köszönöm, én ezt nem kérem, vagy bármilyen módon jelzi, hogy ő ezt nem kéri. Egyébként ráutaló magatartással, ha 30 napon belül nem jelzi, hogy nem kérte, létrejön az ajándékozás. Ezért van jelentősége annak, hogy rajta van az aláírása. Így ugyanis úgy tűnhet, mintha ő tudomással bírt volna el erről az ajándékozásról, és nem utasította volna el. Kósa Lajos anyukája azonban azt mondja a rendőrsége, hogy soha nem látta ezeket a papírokat, nincsen tudomás arról, hogy léteznek, nem volt tisztában a tartalmukkal. És nem az ő aláírása szerepel szignóként a lapok alján. Ha egy aláírás azonban szerepel, ami nagyon hasonlít az övére, akkor azt valaki odarakta. Felmerül a kérdés, hogy ez egész véletlenül nem egy okirat hamisítás-e, hiszen egy okiraton egy azt érvénybe léptető aláírás szerepel. Én nyomoznék ez iránt, és megnézném, hogy kinek állhat érdekében. Kósa Lajosnénak nyilván nem, hiszen ő nem is tudott arról, hogy megajándékozták, tehát őt azt hiszem kiejthetjük. Egy járókelőnek valahol az utcán valószínűleg nem áll érdekében, hiszen soha nem kerül hozzá ez a papír, és nem tudna vele mit kezdeni, meg egyébként is mit érdekli, hogy Kósa anyuka milliárdos éppen vagy nem. Annak állhat érdekében ezt a papírt így aláírni, aki örökli az anyuka vagyonát. Ugyanis ő majd akkor lobogtathatja ezt az okiratot, hogy örököltem, látják, megajándékozták, itt van az aláírás rajta, és ő ezt nem utasította vissza, tehát egy érvényes ajándékozást kérhet számon az örökös. Fogalmam nincs, hogy ki örökölhet Kósa Lajosné után, de azt gondolom, hogy a rendőrségnek ez egy viszonylag könnyű menet kideríteni. Tehát vannak kínzó kérdések, hogy akkor végül is felmerül-e az okirathamisítás, felmerül-e a hamis tanúzás, felmerül-e a befolyással való üzérkedés ezen ügy kapcsán. De felmerül az a kérdés is, hogy Polt Péter vajon nyomoz-e, vagy Pintér Sándor rendőrei miért nem kérdeztek vissza a rendőrségen, amikor ott van előttük az összes dokumentum, és az arcukba hazudik valaki nyilvánvalóan. Felmerül a kérdés, hogy Kövér László mit gondol erről az ügyről, vajon jó helyen van-e ma Kósa Lajos a Honvédelmi és Rendészeti Bizottság elnökeként. Csárdi Antal országgyűlési képviselő ezeket a kérdéseket már feltette mind Polt Péternek, mind Kövér Lászlónak, de válasz még nem érkezett rájuk. Egy előző videómból már kiderült, hogy Simon Miklós, a bizottság alelnöke tulajdonképpen egy bűnöző. Most kiderül az, hogy Kósa Lajos rendkívül hiszékeny, és a rendőrségen minimum nem igazat mond, miközben az országgyűlés részéről ő felügyeli a rendőrség munkáját. Felmerül az is, hogy vajon belátja-e a döntései következményét, és azon ügyek súlyosságát, amik elé kerülnek. Ő ma ugyanis az az ember, aki a Honvédelmi és Rendészeti Bizottság elnökeként részt vesz az operatív törzs napi ülésén.
Ők hozzák meg a járványhelyzettel kapcsolatos döntéseket, amik az életünket befolyásolják. Biztos jó kezekben vannak ezek a döntések? Biztos felelős döntést hoznak ezek az emberek? Azt azért feltételezem, hogy kevés annyira ostoba ember van, akire nem üt szöget a fejébe, hogy ilyen összegeknél nem lehet csak úgy utalgatni, meg számlát nyitni.